Az épület, amit újra építettek, tudod, aminek bedőlt a homlokzata, a Kossuth szobor ott van előtte. Ott a Kossuth szobor, így van, és ott van az az épület, ahol... Németh Ferenc látása születése óta folyamatosan romlik. A fiatal csupán körvonalakat lát a tárgyakból és az emberekből, és csak közelről tudja felmérni őket. Most a tapintható, láthatatlan térplasztikának köszönhetően már a Kossuth térről is képet kaphat. Nagyon örülök, hogy végül is megalapították, vagy létrehozták ezt a térplasztikát, mert a hasonló látásmaradvánnyal rendelkező látássérültek így képet tudnak kapni én azt gondolom, hogy Kaposvár egyik legszebb területéről, a Kossuth térről. Szerdán adták át a több mint 2 négyzetméteres bronzból készült térplasztikát, amelyet egy szentendrei mester készített alig 3 hónap alatt. Az ország több városában, így Szekszárdon, Győrben és Kecskeméten is van hasonló makett. Most pedig már a kaposvári és környékbeli látássérültek tájékozódását is egy ilyen alkotás segíti. Azt gondolom, hogy a gyengén látóknak egy gyönyörű esztétikai élmény, mert nagyon szépre sikerült. Az alig látók, mint magam is vagyok, azért örülnek ennek, mert azokat a részleteket ismerik meg belőle, amit a távolság miatt mi egyébként sohasem láthatunk. De nem csupán esztétikai élményt jelent a térplasztika, hanem konkrét kézzelfogható segítséget a közlekedéshez, mondja a Vakok és Gyengéllátók Somogy megyei egyesületének elnöke. Az arányokat, a távolságokat, egyáltalán a tájékozódást nagyon komolyan segíti. A térplasztika felállítását a Kaposvári Rotary Klub kezdeményezte. A szervezet már nem először segít a hátrányos helyzetű embereken. Körülbelül 1 évvel ezelőtt jött az ötlettel, elsősorban keresztünk polgármester urat, hogy szeretnénk Kaposváron is ilyen térplasztikát létrehozni, és polgármester úr nagyon készséggel állt, és támogatással biztosította minket, és most úgy sikerült, városi közgyűlés állt ennek építésnek 50%-ot. Így 4 millió forinttal járult hozzá az önkormányzat a térplasztika elkészítéséhez. Ezt a célt szolgálta a Zséda koncert is, amelynek teljes bevételét a makettre fordították. Így 8 millió forintból sikerült felállítani a Kaposvár belvárosát ábrázoló tapintható láthatatlant.